Dr. Súlyog Tamás egy szocialista brigád szószólója volt a Lenin TS híradó 1986-os tudósítása szerint. Ezt eddig nem tudhatta róla a magyar nép, csak azt, hogy szakmai munkássága nem kiemelkedő, semmi kimagaslót nem mutatott életében. Pusztán egy jó fideszes kapcsolatokkal rendelkező ügyvédből lehetett alkotmánybíró, illetve AB elnök, most pedig államfő is, ami a nemzeti együttműködés rendszerének szégyene. Azt üzeni, hogy nem a tehetséges, közmegbecsülésnek örvendő személyeket díjazza a rendszer, hanem a politikai kapcsolatokat, a bólogató Jánosokat vagy Tamásokat. Dr. Súlyog Tamás által vezetett alkotmánybíróság botrányos ügyekben kollaborált a kormánnyal, különböző alkotmányos jogokat is megsértve. Ilyenek voltak a devizahiteles ügyek, vagy a járványügyi veszélyhelyzet, majd annak háborús veszélyhelyzetkénti meghosszabbítása teljesen alaptalan módon, azaz a rendeleti kormányzás bevezetésére. Említhetnénk a védőoltás felvételére való kényszerítés, az oltatlanok diszkriminációját, amely ügyben szintén hiába fordult alkotmánybírósághoz a Mi Hazánk mozgalom. A gyülekezési jog korlátozása a veszélyhelyzet idején, vagy az időközi választások felfüggesztése a veszélyhelyzetben, illetve más ügyekben például a sztrájkjog aránytalan korlátozása a tanároknál, vagy a kata adózás pénzügyi évközbeni, tehát felkészülési idő nélküli egyik pillanatról másikra történő megszüntetése. Említhetnénk még, hogy a kúriát felülbírálva védte meg egyébként pont a dr. Súlyog Tamás előadói előterjesztése nyomán az Alkotmánybíróság Rogán Antal propaganda minisztériumát is, tehát a kúriával szemben is. És hosszasan sorolhatnánk még azokat a korlátozásokat, például fontos népszavazások megakadályozását, amiben sajnos az Alkotmánybíróság közreműködött. Ma késő délután várható csak az országgyűlési szavazás az államfő lemondatásáról. Mégis, miközben hivatalosan még tehát el sem dőlt, már is lezárták az új köztársasági elnök jelölésének lehetőségét, mellyel az ellenzéki pártok közül kizárólag a Mi Hazánk mozgalom élt alternatívát kínálva. Az államfő jelölttől, így dr. Súlyog Tamástól kérdezni sem lehet az őt megválasztó országgyűlési képviselőknek, amit pedig egyébként még miniszterjelöltek esetében is szoktak biztosítani bizottsági meghallgatás keretében. Az államfő választópolgárok általi közvetlen megválasztásának megteremtése érdekében már több mint két hete a lemondás másnapján benyújtottam a Mi Hazánk mozgalom alaptörvény módosító javaslatát, hiszen mi mindig is a nép általi köztársasági elnök választás támogatói voltunk. Sajnálom, hogy viszont a mai napig sem volt hajlandó, még bizottságban sem vitára tűzni ezt a javaslatot a kormány oldal. Dr. Csat Magdolna, a Mi Hazánk mozgalom jelöltje, egy nemzetközi hírű közgazdász, egy Szentgyörgyi Albert díjas közgazdász professzorról beszélünk, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem rektori főtanácsadója, a Szent II. János Pál Kutatóközpont Gazdaságfejlesztés és Kisvállalkozás Kutatási Intézetének vezetője, a Magyar Közgazdasági Társaság Versenyképességi, Innovációs és Informatikai Szakosztályának elnökségi tagjáról beszélünk, és még hosszasan sorolhatnánk akár publikációs jegyzékét, tudományos munkásságát, de még az egyik jelmondatát mindenképp kiemelném, ez szerint a legsikeresebb országok nem betonba, hanem tudásba ruháznak be. A Mi Hazánk mozgalom ezt a szellemiséget és a közmegbecsülésnek örvendő, a nemzet egységét sokkal jobban megtestesíteni képes dr. Csat Magdolna professzor asszonyt kínálja alternatívaként a mai szavazáson, amely bár hivatalosan titkos lesz, de láthattuk, hogy a fideszes képviselők torkán hogyan nyomták le korábban Sólyom László SZDSZ-el közös megválasztását, az alkotmány által előírt titkos választást is megcsúfolva, a fideszesek kettesével mentek egymást ellenőrizve szavazni. Nem tudjuk, hogy ma, amikor egy a nemzet egységét megtestesíteni kevésbé alkalmas személyt akarnak
Csat Magdolnával szemben lenyomni az ország és hát a saját képviselőik torkán, akkor ehhez mennyiben fog asszisztálni a NER-ben eddig megszokott módon az a sok mameluk, akiktől persze mégsem várható más, de a Mi Hazánk mozgalom kötelességének érezte, hogy Csat Magdolna jelölésével egy alternatívát kínáljon a kormányzat politikájával szemben.